Ilyen volt a tavalyi esőzést követően a Molyhostölgyhöz vezető út. A patkát szinte teljesen elmost az eső, és félő volt, hogy az idei időjárás hatására megrongálódik és besüllyed az útszakasz. A város a Viszmajor alapból pályázott a rendbehozatalára. Augusztus végén Bozsolik Róbert polgármester ígéretet tett arra, mire a szület megindul, készen lesz az útfelújítás. Igyekszünk, hogy itt lehetőség szerint szeptember közepére már zavartalan közlekedési feltételeket tudjunk biztosítani. Ezek a képek ma délelőtt készültek az említett útszakaszon. Láthatóan minden az ígéreteknek megfelelően történt, elkészültek a munkálatok, a kivitelező a műszaki átadás keretében visszaadta az útszakaszt. A kivitelező első osztályi minőségben határidőre elkészítette azt a mintegy 320 méternyi útszakaszt, ami 1,1 méter szélességben visszaállítja a Viszmajor helyzetből adódó műszaki állapotot, sőt egy kicsit meg is erősítettük, hiszen olyan műszaki megoldást találtak ki a kollégák, ami egy irányítottabb vízlevezetést is tud majd biztosítani. Hát bízunk benne, hogy maga a szegélyt a mezőgazdasági vállalkozások tekintetben fogják tartani, és hát lehetőség szerint hosszú életű lesz majd ennek a műszaki állapota. A város 9,6 millió forint támogatást kapott az építésre, melyhez az önkormányzat további 4 millió forintnyi önelőt biztosított. Várhatóan egy-két héten belül a hegyen birtokkal rendelkező közel 30 gazdálkodó rendelkezésére áll majd a teljes útszakasz.